Mi történik ma az ingatlanpiacon? 1. Az ingatlankeresők 91%-a jó, nagyon jó vagy kiváló állapotú ingatlant keres. 2. A hirdetések között a világos, Harmonikus, letisztult ingatlanokra kattintanak rá a legtöbben. 3. Az üres lakások esetében A vevők nem látják a lakás funkcióit, a benne lelő lehetőségeket és a bútorozhatóságot. 4. Olyan ingatlanokra vágynak, Amelybe könnyen el tudják képzelni a saját életüket. 5. A részben vagy egészben korszerűsítésre vagy felújításra Váró ingatlanok iránti vásárlási szándék egyre kevesebb. A vevők olyan ingatlanokat keresnek, amivel nem lesz majd feladatuk a beköltözés előtt. És végül a 6. A felújításra váró ingatlanok iránt Mindössze a vevők 9%-a érdeklődik. Ők azonban további árcsökkentéssel várnak, vagy csak nagyobb alkuval hajlandóak vásárolni. annak érdekében, hogy a lehető leggyorsabban És a legmagasabb áron megérkezzen a vevő a te ingatlanodra is, javasoljuk, hogy ezen vevői szempontok alapján nézzük végig az eladásra váró ingatlanodat. Elemezzük akár közösen is, hogy milyen elvégzendő feladatokra lesz szükség a mielőbbi sikeres eladáshoz. Az ingatlan felkészítését követően pedig szinte új piaci termékként lehet majd folytatni az értékesítést. a Hello Home Staging csapata kiemelten Támogatja ügyfeleit az ingatlanok felkészítésében, legyen szó lakott vagy akár üres ingatlanról is. Tanácsadástól egészen az átfogó homestaging projektig segítjük az ingatlanok legjobb arcát megmutatni a vevők számára. Minden esetben a tulajdonosok céljai és lehetőségei alapján készülnek a javaslatok a homestaging különböző szintjeire. A minőségi ingatlannal és ingatlan hirdetéssel a vevők sokkal gyorsabban rátalálnak, elköteleződnek és vásárolnak. Ezekről a sikertörténetekről szívesen mutatunk példákat is. Látogass el a weboldalunkra. A felkészítés részleteit örömmel egyeztetjük veled is. Keresd minket elérhetőségeink egyikén. Ma már nem lehetőség, hanem kötelező kitűnni az ingatlanpiacon. Mielőbbi sikeres értékesítést kívánva a Hello Home Staging csapata!